valamit mondok. Szomjas vagy, látom, egy üveg bort kibontok, figyelj. Lehet, hogy nem vagy gyenge, de ha a színedbe száll a penge, attól nem érzed magad jobban. Ha a kocsidban bomba robban, tudom én, erős vagy persze, de ha a fejedben ott van a fejsze, vagy a fegyver csövében nézel, ott már semmire nem még pénzel, és hiába vagy gazdag, ha az égiek leszavaznak, a kocka el van vetve, de meg a... Az egyik jó barátomnak volt egy pókja. Egy nagy madárpókja. Évek óta dédök. Halál komolyan, ez kivégeztem. Egy durva hal. Integetsz egyet? És a végén te maradsz állva. Rock'n'roll! Most mondd ezt, hogy ciánizőt. Oké, megszűrjük a videót, jó? Üzen valamit? Az egyik fajta. Majd rólad szólnak a hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szentpéter-szigetekre már be van fizetve az útja önnek, a Mennyország turiszt a legjobb szolgáltatást nyújtja. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak én, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak. Az emberek megnéznek, hogy az Isten a pénz lett, sorban nyílnak a bankok, és az jelenti a rangot. Próbáltam, de nem jött össze. Nem jött össze mi? Zittem az eseményeket. Egy volt. Na. Köszönjük szépen!